A Budapest Rádió Frisbee című műsorában Dundika elárulta, hogy van annyi pénz, amiért eltöltene egy éjszakát mondjuk egy dúsgazdag férfival. Igen? Én is. Megmondom a számomat. Kicsi Dundi, gyere! Na, úgy folytatódik a hír, hogy egy lánynak nem is kéne olyan sokat fizetnie. Tette hozzá Dundika? Higgyétek, hogy ha egyik hírekre választ adnak a másik hírek. Hornyák Hajnalka vagyok, a becenevem Dundika, Magyarországról jöttem, 22 éves vagyok, és a modellkedéssel foglalkozom. That's right, her nickname's Chubby. But there's nothing plus-sized about this hot Hungarian, who is a two-time Playboy cover girl, once in 2005 and again in 2006. It's big size. Big size. Azért, mert rengeteget eszem, és a legjobb barátom adta nekem ezt a nevet. Szeretek utazni, táncolni, olvasni. Imádom az életet. Abszolút nem tartom magamat komoly nőnek, hanem inkább kicsit komolytalannak is. A számot szeretem a legjobban, illetve a számszarkam. Hú, a nagy melleimet. Abszolút nem zavar, sőt, meztelenül szeretem magamat a legjobban. Persze, nincs is annál szebb látvány, mint egy meztelen női test. Capping off the shoot was the final team photograph. But getting these 14 ladies to hold still after a week of play proved to be a real challenge, as they had all grown to be fast friends. Budapest Rádió Frisbee című műsorában Dundika elárulta, hogy van annyi pénz, amiért eltöltene egy éjszakát mondjuk egy dúsgazdag férfival. Igen? Én is. Megmondom a számomat. Kicsi Dundi, gyere! Na, úgy folytatódik a hír, hogy egy lánynak nem is kéne olyan sokat fizetnie. Tette hozzá Dundika?